Isten áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel, nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Bal sorsakit régen tép, hoz rá végeztendőt, megbűnhődte már e nép a múltat s jövendőt. Živinem si narodi, ki hrepeni dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Darojak prost bo vsak, neurakle sosed bomejak. Darojak prost bo vsak, neurakle sosed bomejak. Tisztelt egybegyűltek, tisztelt Szijjártó Péter, Magyarország külgazdaság és külügyminisztere, kedves lendvaiak! Nagy öröm és megtiszteltetés számunkra, hogy elérkezett a pillanat, amikor ünnepélyes keretek között személyesen is átadhatjuk Szijjártó Péter úrnak a Lendva község díszpolgára címet. Lendva község díszpolgári címében azok a kivételes egyének részesülhetnek, akik a városunkért, térségünkért és az itt élő emberek boldogulásáért tett cselekedeteikkel különleges érdemeket szereztek. Kiálltak mellettünk, vagy sok éves tevékenységükkel kitörölhetetlen és pótolhatatlan nyomot hagytak maguk után. Cenjeni gostje in vsi ostali zbrani, spoštovani gospod Peter Szijjártó, minister za zunanje zadeve Madžarske, drage Lendavčanke in Lendavčani. Prav posebno veselje in čast nam je, da je navsezadnje nastopil svečani trenutek osebne predaje naziva častni občan občine Lendava gospodu Petru Szijjártu. Naziv častni občan občine Lendava se podeli res izjemnim posameznikom, ki se svojim angažmajem zavzemajo za naše mesto, za naš kraj in tukajšnje prebivalce, ali ki so svojim dolgoletnim delovanjem v mestu pustili neizbrisen in nenadomestljiv pečat. Most pedig átadom a szót Lendva község polgármesterének, Magyar Janeznak. K besedi vabim župana občine Lendava, Janeza Magyarja. Kedves rangos vendégek, tisztelt egybegyűltek, sok szeretettel üdvözlöm Önöket Lendván, csodálatos, zöld jövőbe tekintő városunkban. Külön mély tisztelettel köszöntöm körünkbe Szijjártó Pétert, Magyarország külgazdaság és külügyminiszterét. A Lendva-hegy lábánál elhelyezkedő kisvároska Lendva Közép-Európa legnemesebb örökségét jeleníti még és hordozza magával. Az itt élők muravidékiesen, az itteni népek többnyelvűek, akik számára természetes a szlovén, a magyar, horvát vagy a német nyelv használata hétköznaponta. Cenjeni visoki gostje, spoštovani zbrani, prisrčno vas pozdravljam v Lendavi, v našem prekrasnem mestu zelene prihodnosti. S globokim spoštovanjem med nami pozdravljam ministra za zunanje zadeve in trgovino Madžarske Petra Szijjárta.
Mestece pod Lendavskimi goricami ponazarja najbolj plemenite srednjeevropske vrednote. Tu živeči smo večjezični, za nas je nekaj povsem samoumevnega, da govorimo slovensko, mađarsko, hrvaško ali celo nemško. A jelent dinamikus fejlődés jellemzi Lendván. Egyebek mellett bővülő infrastruktúrával, felújított útburkolatokkal, parkolókkal, kiépülő kerékpárutakkal, új utcavilágítással, a falu otthonok, tűzoltó otthonok, ravatalozók felújításával. A sporttérén is fejlesztünk. 2 új homokröplabdapályát és egy új IASZ-pályát is készítünk. Városunknak pedig nagyon fontos a foci akadémia kiépítése. Utóbbinak ma lesz az alapkőlétetele, a fejlesztések pedig lendületet adnak a sportturizmusnak is. Za Lendavo je tudi danes značilen dinamični razvoj. Razširjamo infrastrukturo, obnavljamo ceste, gradimo parkirišča in kolesarske steze, novo ulično razsvetljavo, obnavljamo vaške domove, gasilske domove in mrliške vežice. Razvoj pa poteka tudi na področju športa. Zgrajeni bosta 2 igrišči za odbojko na mivki, novo strelišče za lokostrelce. Za naše mesto pa je izjemnega pomena izgradnja nogometne akademije. Za slednjo bo danes položen temeljni kamen, investicije pa bodo gotovo spodbudile tudi razvoj športnega turizma. A jövő terveinkben pedig szerepel a többcélú sportcsarnok, a vinárium kilátótoronyig felvonó és étterem, a volt állóház átalakítása és az egykori kézműves ház is felújítva kerül, helyet adva a kisiparosoknak. Fejlesztjük az oktatást, hiszen nagyon fontos számunkra a tudás elsajátítása, és elsajátítása a Magyarország által is kiemelten támogatott új gazdasági fellendülés fenntartására is. A szülőföldön maradás új lehetőségeket kínál, a gazdasági szféra fejlődése minden egyéb haladást magával vonz. In še naši načrti za prihodnost. Večnamenska športna dvorana, gondola do razglednega stolpa Vinarium in restauracija ob stolpu, obnova nekdanje blagovnice in nekdanje rokodelske hiše, ki bo tako zagotavljala prostor za obrtnike in rokodelce. Ob tem pa razvijamo šolstvo, kajti za nas je izjemnega pomena širitev znanja, ki ima pomembno vlogo tudi pri zagotavljanju trajnosti gospodarskega razvoja, ki jo podpira tudi Mađarska. Ohranjanje prebivalstva v rojstnem kraju ponuja nove priložnosti. Razvoj gospodarstva pa seboj prinaša napredek tudi na drugih področjih. Kedves Szijjártó Péter miniszter úr, hálásan köszönjük ismételten a Muraszombati Kórháznak adományozott védőmaszkokat, valamint Szlovéniának személyesen átadott vakcinákat. Ezek a gesztusok emberi életeket mentenek, nem kérdezve nemzetiséget, politikai hovatartozást, sem hitvallást. Emberek kapták, akiknek szükségük volt rá. A magyarországi támogatások a gazdasági, mezőgazdasági és turisztikai fejlesztésekhez mind a miniszter úr nevéhez fűződnek, és lehetőséget biztosítanak a gazdagság és a mezőgazdaság talpraállásához, a munkahelyek megőrzéséhez, a vállalkozások fejlődéséhez. Spoštovani gospod minister Peter Szijjártó, naj se znova zahvalimo za zaščitne maske, ki ste jih podarili Soboški bolnišnici in tudi za cepivo, ki ste ga osebno predali Sloveniji. To so geste, ki rešujejo človeška življenja in ne vprašajo ne po narodnosti, ne po politični pripadnosti, ne po veroizpovedi. Prejeli so jih ljudje, ki so jih potrebovali. Vse spodbude iz Mađarske za gospodarske, kmetijske in turistične investicije, ki omogočajo okrevanje gospodarstva in kmetijstva ter ohranjanje delovnih mest in razvoj podjetništva, so povezane z imenom gospoda ministra. Mindez olyan célkitűzése a szülőföldön való támogatásoknak, amely vidékünknek is új lendületet ad, s a jövő generációi őseinkhez hasonlóan büszkélkedhetnek majd a 21. század elejé vívmányokkal, egy újabb gazdasági és általános művelődés történeti fejlődéssel, amely biztonságosabbá tette a családok életét, a családi tűzhely való kötődését. Hálásak vagyunk a múltunk értékeit is hordozó és a város arculatát meghatározó történelmi épületek felújításának lehetőségét, amelyek egyikének megújulása éppen ma veszi kezdetét.
Ezek az épületes fontos tanulságtevői az elmúlt évszázadoknak is érik számára. Gre za ohranjanje prebivalstva v rojstnem kraju, ki tudi našemu območju daje novega zaleta, prihodnje generacije pa bodo lahko ponosne na dosežke začetka 21. stoletja, na nov gospodarski in splošno kulturno-zgodovinski razvoj, ki je družinam zagotovil varnejše življenje in navezanost na domači kraj. Hvaležni smo tudi za možnost obnove zgodovinskih stavb, ki v veliki meri prispevajo k podobi našega mesta. Prav danes se bo začela rekonstrukcija ene od teh objektov, ki ohranjajo zgodovinski spomin. Za tukajšnje prebivalce pa pripovedujejo pomembne zgodbe preteklih stoletij. A történelmi fejlődés tükrében a jelenre nézve ismét tanúi lehetünk egy olyan mértékű fellendülésnek, amely előre mutat, így a jövőbe nézve hálával gondolhatunk ezekre a fejlesztésekre, amelyek szorosan kötődnek miniszter úr nevéhez. Ezért is szeretném a polgárok nevében, akik most itt együtt lehetünk, ezzel a szimbolikus, de szívből jövő téttel megköszönni személyesen önnek a községünk számára ki sem mondható módon nagyon jelentőségű tetteket, amelyek fényében valódi megtiszteltetés számunkra, hogy a mai napon átadhatjuk önnek a díszpolgári címet. Őszintén köszönjük, tisztelt miniszter úr, kezdeményező és segítőkészségét, példás emberi magatartását, és immár mint Lendva község díszpolgára, kedves Szijjártó Péter miniszter úr, községük mindig nyitott szívvel, őszinte szeretettel várja. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket! U luči zgodovinskega razvoja našega kraja smo danes znova priče razcvetu, ki nam kaže pot v prihodnost in se bomo vedno s hvaležnostjo spominjali investicij in razvojnih posegov, ki so tesno povezani z imenom gospoda ministra. Zato mi dovolite, da vam imenu naših občanov, ki danes z nami skupaj slavijo, osebno predam to simbolično, vendar prisrčno zahvalo za vso pomoč, ki ste jo izkazali naši občini, za vsa nesebična dejanja, ki prispevajo k našemu razvoju. Za nas je izjemnega pomena in posebna čast, da vam lahko danes predamo naslov častnega občana naše občine. Spoštovani gospod minister, iskreno se vam zahvaljujemo za vse pobude in pripravljenost pomagati, za zgledno človeško držo in od danes naprej vas, dragi gospod minister Peter Szijjártó, naša občina prisrčno in z iskreno ljubeznijo pričakuje tudi kot častnega občana. Hvala lepa. Tisztelt egybegyűltek! A folytatásban ünnepélyesen átadjuk Lendva község díszpolgári címét Szijjártó Péternek, Magyarország külgazdasági és külügyminiszterének. Cenjeni prisotni, sledi slavnostna predaja naziva častni občan Lendave ministru za zunanje zadeve Madžarske Petru Szijjártó, ki ga je potrdil najvišji organ odločanja, občinski svet občine Lendava. Tisztelettel felkérem Szijjártó Péter urat, Magyarország külgazdasági és külügyminiszterét, fáradjon a színpadra és vegye át az elismerést, valamint mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt polgármester úr, kedves lendvaiak! Spoštovani gospod župan, spoštovani Lendavčani,
Szeretném megköszönni Lendva városának és Lendva valamennyi polgárának ezt a kitüntetést. Zahvaljujem se mestu Lendava in vsem občanom občine Lendava za to priznanje. Egy város díszpolgári címét, ezzel pedig egy közösség elismerését elnyerni különös megtiszteltetés. Zame je posebna čast pridobiti takšno priznanje in priznanje strani skupnosti. Különös tekintettel arra, hogy Martonyi Jánost követően én vagyok Magyarország második külügyminisztere, aki ebben a megtiszteltetésben részesül. Zlasti tudi z tega vidika, da sem po Janošu Martoniju sam drugi minister za zunanje zadeve Madžarske, ki je deležen tega priznanja. Mielőtt a díszpolgári címre rátérnék, szeretném átadni önöknek Magyarország valamennyi polgárának jó kívánságát, abból az alkalomból, hogy Szlovénia 30 esztendővel ezelőtt vívta ki a függetlenségét. Še preden pa bi spregovoril o samem nazivu častnega občana, mi dovolite, da vam predam pozdrave vseh prebivalcev, državljanov Madžarske ob 30. obletnici osamosvojitve Slovenije. Nekünk itt Közép-Európában különleges történelmünk van. Mi v Srednji Evropi imamo prav posebno zgodovino. Nekünk egészen a közelmúltig meg kellett harcolnunk a szabadságunkért. Mi smo se do še pred kratkim morali boriti za svojo svobodo. Ezért mi itt Közép-Európában pontosan tudjuk értékelni a szabadság jelentőségét. Tako mi v Srednji Evropi znamo ceniti pomen svobode. Kedves barátaim, most egy különösen nehéz időszakon vagyunk, remélhetőleg már túl. Dragi prijatelji, za nami je, upamo, da je za nami zelo težko obdobje. Ez a nagyon nehéz időszak minden eddiginél világosabbá tette, hogy milyen egymásra utaltságban élünk mi itt. In prav to preteklo obdobje je dokazalo, kako zelo močno smo odvisni drug od drugega. És ez a nehéz helyzet megerősítette a magyar külpolitika két fontos céljának a helyességét. In prav ta situacija je potrdila tudi pravilnost dveh smernic madžarske zunanje politike. Először is jóban lenni a szomszédokkal. Na prvem mestu so dobrososedski odnosi. Második pedig folyamatosan erősíteni a határon túli magyar közösségeket. In na drugem mestu pa je stalna krepitev zamejskih madžarskih skupnosti. És ebben a különösen nehéz múltú Közép-Európában ma olyan politikai helyzet jött létre, hogy ez a két cél nem áll ellentétben egymással. In v tej današnji Evropi, hvala Bogu, ta dva cilja se nista nasprotujoča. Sőt, ez a két cél egymással harmóniában, összhangban van. Prav nasprotno, ta dva cilja sta usklajena, sta harmonizirana. És különleges adomány a Jóistentől mindannyiunknak, hogy mi ezt az időszakot élhetjük meg. In mislim, da se lahko Gospodu Bogu zahvalimo prav zato, da živimo v tem času, ko smo deležni tega darila Božjega. És így van ez különösen Magyarország és Szlovénia együttműködése tekintetében. Še zlasti pa to velja za sodelovanje med Slovenijo in Madžarsko. A két ország együttműködése a kölcsönös tiszteletre és az őszinte barátságra épül. Naši odnosi temeljijo na vzajemnem spoštovanju in iskrenem prijateljstvu. És ennek a különleges kapcsolatnak a felépítésében a muravidéki magyar nemzeti közösség igazi erőforrásnak bizonyult. In pri teh stikih, pri teh odnosih ima zelo pomembno vlogo pomurska madžarska narodna skupnost. Mi pontosan tudjuk, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy minél jobban megy a szomszédoknak, annál jobban megy nekünk. Poglejte, mi se zelo dobro zavedamo, čim bolje gre našim sosedom, tem bolje šlo tudi nam. Ezért Lendva és a környék továbbra is számíthat Magyarország és a magyar emberek figyelmére, valamint a magyar kormány támogatására. Zato lahko Lendava in okolica tudi v prihodnje lahko računa na pozornost madžarskih ljudi in na podporo madžarske vlade. A folyamatban lévő fejlesztéseket végigvisszük, Končali bomo začete investicije és folyamatosan várjuk és örömmel fogadjuk a polgármester úrtól, a lendvaiaktól az újabb és újabb fejlesztési ötleteket. in seveda od gospoda župana in od vseh vas tudi v prihodnje z veseljem pričakujemo nove razvojne ideje in pobude.
És pontosan tudom, hogy egy ilyen díszpolgári cím egyrészt jelent elismerést és megtiszteltetést, Sicer se zavedam, da naziv častnega občana pomeni čast in spoštovanje. de jelent elvárást is. Seveda pa pomeni tudi določeno vrsto pričakovanja. És szeretném önöket biztosítani arról, hogy ennek az elvárásnak a jövőben is meg kívánok felelni. In vam obljubljam, da bom tudi v prihodnji si prizadeval izpolniti vaša pričakovanja És a jövőben is teljes szívemből fogom támogatni önöket, lendvaiakat, Lendva környéki embereket. in vas bom tudi v prihodnje v celoti podpiral vas, Lendavčane in vse tu živeče. A jó Isten éltesse és tartsa meg önöket jó egészségben. Naj vas Bog poživi in naj vam ohrani zdravje. Nagyon szépen köszönöm. Hvala lepa. Nagyon szépen köszönjük a figyelmüket. Végezetül következzen egy nagyon rövid kulturális műsor. Fogadják szeretettel az ifjú szopránt, Pia Novákot, akit Basa Danica tanárnő kísér zongorán. Egy pillanat türelmüket szeretnénk még kérni. Dőljenek hátra kényelmesen. Beli fiam, beli aludj, fiam lelkem, fogsz-e majd gondozni? Hely, mikor megöregszem, foglak, anyám, foglak, amíg legény leszek, ha megházasodom, hely, te tőled elmegyek. Aludjál engem békén, hagyjál, amíg békén nem hagysz. Addig el nem alhatsz. Zöld erdőbe menj el, fehér inged, vedd fel ingecskét, fehér lék. A zöld erdőn végig, fehér ingecskédet már is várta néked, zöld előberegbe. Selyemmel hímeztek. Beli fiam, beli fehér szárnyú tündér, a fekete földbe, hely, csak el ne repülnél. Beli kicsi fiam, beli. Tik menen a klopico szélje, in nisem mu rekla nikar, nikar, za roke me rahlo prijel, braniti ni bilo mi mar. Govoril sladko mi je nemi, in zoru tako milo je v mig. Bez
Szép Zalában születtem, a nagy erdő nevelt fel, fenyőerdő a hazám, minden leányhű babám. Befogom a lovamat, elkiáltom magamat, reszket tőlem minden úr, nem ám aki földet túl. Átimennék a Murán, jövő évnek tavaszán, visszajönnék a nyarán. Daruszőrű paripán, átjössz rózsám, átbizén, visszajössz-e úgy bizén, ha te elmensz, én is el. Miért maradjak tőled el? Tisztelt egybegyűltek, ezzel a mai műsor végéhez értünk. A rendezvényt Piano Vák, a Ljubljanai Zeneművészeti és Balett Konzervatórium növendéke tette színesebbé. Jómagam Pál Péter és tisztelettel köszönöm szépen a figyelmüket, és hogy ide fáradtak. További nagyon kellemes és szép napot kívánok minnyájuknak.